Sextán jobb úgy. Csókolom tudnak akkor neked Ádám bácsi. Rosszul használod, ilyen? Meg kell kumulálni. Mi? Jaj, de... Ezért, fagottos nem is. Mikor rá? Most majdnem elfingöttem volna, de lesz a... Nézd meg, még is ragudja. Ne rángasd! Eltöröm a kezed. Melyik gyökérfogyasztékosztónak az is ilyennel? Hát, valami olvadás csicskapört. Ne bassz! Baszomnak azt! Sok basztató!